Sziasztok, én Martin vagyok, és ebben a videóban egy zenét fogok megmutatni, hogy kell letölteni. Akkor kezdjük is. Hogy nem kell hozzá csatlakoztatni a géphez. Akik még nem tudják, azoknak megmutatom, de akik tudják, azok nem muszáj kell. Azoknak nem muszáj megnézni. Még beszélni sem tudom. És beírjátok ide, hogy www. youtube.com és ezt szépen beírjátok, és kerestek egy filmet, vagy zenét, Majka. Na, ezt szokta csinálni a gép. És beírjuk ide szépen, hogy Majka. És ezt letöltöm. Akkor ezt úgy kell letölteni, hogy fogod, megfogod, ezt most leállítom. Annyi a lényeg, hogy meg volt hosszan nyomod ezt, és itt a másolás, rámész. Utána beírjátok, hogy MP3 YouTube. Mondjuk így jobb. MP3 YouTube. És a legelső, és ebbe belementek. Beillesztés, rámentek erre. És hogyha tényleg nagyon leszeretnétek tölteni, én nem fogom letölteni, mert már megvan nekem. Annyi a lényeg, hogyha ez végigment, akkor ki lesz hívva, hogy letöltés. És hogyha van zenehely, le van töltve nektek, hogy tudjátok letölteni a zenéket, azt az alkalmazást, azt remélem mindenkinek le van töltve, ki ezt meg fogja majd nézni. Rámentek a letöltésre, az letölti a zenék közé, a zene albumok közé, és ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy sokan fogtok feliratkozni, vagy megtekinteni. Remélem, sok fogtok megnézni, feliratkozni, meg ilyenek. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!